Kicsi, menjél befelé. Benji! Szia! Apa? Megjött. Szólj neki, anyuci, szólj neki. Benji! Szia, kicsi! Hát mi van itt? Először. Várj egy picit. Várj egy picit. Nézd csak, ki van itt a kosárban. Nézd csak, ki van itt a kosárban. A hugicán. Nézd csak, ki van itt. Kisbaba. Kisbaba. Baba. Jaj, de gyönyörű. Baba. Kicsi Ott a cumija, az az ő cumija. Baba, nézd csak. Kicsi baba. Szia, életem. És hogy hívják a kisbabát? Hát ezt még. Gyönyörű, mosolyog. Nézzük, hogy mosolyog. Kivesszük a kicsi babát. Ott a baba. Ő a kis testvére. Igen. Gyönyörűség, és micsoda haja van. Bizony. Micsoda haja. Kérem. Kiveszem innen, jó? Kiveszem innen. Jó, és sír a baba. Sír a baba. Gyere, Benji, nézd csak itt. Ne félj. Ne félj tőle. Kis baba. Baba. Kicsi. Megsimogatod a buksiját? A haját simogasd meg. Simogasd. Jó. Kis baba. Adsz neki puszit? A buksijára, oda a buksijára puszit? Puszit. Nem. Nem. Ott a kis Kicsi keze. bizony. Igen. Ott a pupja. Az is van. A lábacskája. Lába. Bizony. Micsoda hosszú ujjai vannak. Na, tetszik neked ez a pici baba? És már nem az anyu hasában van. Az a papa. Baba, emlékszel, itt volt anya pociába. Itt volt a baba anya pociába, és most itt van kint. Emlékszel? Kicsi Ott a kezecskéje. kezecskéje. Kis keze. A lába. Hol a füle a babának? Hol a füle? Nincs füle? Az orra. Ott a szeme. A füle. Igen. Kicsi baba. Jaj, de. És te ilyen kis békesség vagy kicsi? Igen, nagyon keveset sír. Jó Istenem, jó Istenem. Ezt a csöpséget. Igen.